Sziasztok, Bala vagyok, és egy ismer meg jobban tech videóval készültem nektek, főleg azért, mert most indul a csatornám, jobban mondva most indul új csatornám új contenttel, és hát mindenek előtt szeretném, hogy jobban megismerjetek. Olvasni fogom, remélem ez nem lesz túl zavaró, nem hiszem, hogy lenne olyan videós, aki megjegyzi a kérdéseit, ha bár biztosan, nem tudom. Én minden esetre kinyomtattam előre, és olvasni fogom. 21 kérdésből áll, vágjunk is bele. Első kérdés, kiről lettél elnevezve? Hát, valószínűleg nem titok, hogy a Bala az Balást fed, ez a valódi nevem, de nem tudom, erről ki se faggattam igazán a szüleimet, nem hiszem, hogy lenne egy konkrét Balázs, akiről elneveztek, aztán ki tudja. Nem tudom. Második kérdés, mikor sírtál utoljára? Hát a napját se tudom már, de mint tudjuk, a fiúk nem sírnak, ugyebár. Az nem egy fiús dolog. Menjünk tovább. Egyébként biztos valami baleset általában a fizikai dolgoktól vagyok jobban hajlamos erre. Harmadik kérdés, vannak gyerekeid? Nincsenek jelenleg, hál' Istennek. Negyedik, ha egy másik ember lennél, ez jó lesz, barátkoznál önmagaddal? Ez volt a legnehezebb, hogy őszinte legyek. Valamiért nem gondolom, hogy túlságosan jól meglennénk, de van olyan ember, aki puszipajtás lenne önmagával? Szerintem nem, főleg, hogy eleve kicsit nehéz eset vagyok, még mások számára is, nem hogy a saját klónommal találkozzak. Gyakran vagy szarkasztikus? Igen, és dühít, amikor nem veszik észre. De azon is csak egy jót kéne mosolyognom igazából, tehát a szarkazmus is a humornak az egyik műfaja, ha azt vesszük. De ez zavar, amikor nem veszik észre. Hatodik kérdés, bungee jumpingolnál? Nem és nem. Tehát ha az egyik legfontosabb dolog az, hogy félek a magasságtól, akkor ezt most elmondom, félek a magasságtól. Hetedik, melyik a kedvenc gabonapelyhed? Nem igazán szoktam gabonapelyhet enni, sima zappelyhet szoktam ízesítés nélkül. Mármint, hogy szoktam ízesíteni, csak nem ilyen agyon cukrozott izét szoktam venni, hanem azt a natur gabonapelyhet. Mi az első dolog, amit megnézel, feltűnik másokon? Ez azért nehéz, mert én mindig egyben, egészben nézem az ember, de egyébként én abszolút az arcát, szerintem, igen, az arcát. Milyen színű a szemed? Kékes, szürke? Ijesztő filmek vagy happy end? Furcsa kérdés, mert ez olyan, mintha az egymásnak ellentmondó kategóriák lennének. Mármint lehetnek nyilván, csak hogy olyan, mint az ijesztőnek az ellentéte lenne a happy end. Egyébként nem tudom, inkább az ijesztő filmek egyébként. Szeretem a horrort, hozzáteszem. Kedvenc illatok? Na, a frissen főzött kávé illata, a kávéfőzőben, kotyogósban ráadásul, másmilyenem nincs is, nem is volt, nem is akarok, azt, hogy meg vagyok vele elégedve. Friss kávé illata. Nyár vagy tél? Mindkettő, de tél azért, mert a hangulatát jobban szeretem, illetve a hideget jobban bírom, mint a 40 fokot, vagy többet. Számítógép vagy televízió? Számítógép, tévét nem nagyon nézek. Maximum, hogyha otthon vagyok a családommal. Mi a legtávolibb hely, ahova eljutottál? Anglia, és nagyon szeretnék visszamenni. Van-e valamilyen különleges képességet? Nagyon jól ismerem az embereket, és átlátom őket, a személyiségüket, hogy mit miért tesznek. Szóval ez, igen, hol születtél? Budapesten? Milyen hobbiaid vannak? Nagyon szeretek írni, blogbejegyzéseket, cikkeket, novellákat,
stb. Illetve igazából ennyi, meg újabban szeretek mozogni, edzeni járok egy éve, most már inkább másfél éve. Van házi állatod? Jelenleg nincs, mármint ott, ahol most én lakom. Otthon anyáiknál van egy már nálam is idősebb teknős és egy hörcsög, meg olyan 1 éves, kicsit több már. Kedvenc filmek? A kedvenc kérdést nem nagyon szeretem, mert se könyv, se film, semmi nincs olyan művészeti ág, amiből kifejezetten ki tudnék emelni egy konkrét alkotást. Én nagyon szeretem az Inception-t, a Shutter Island-et, ugye a Viharsziget, Gyűrűk Ura trilógiát, bár abból a könyvet jobban szeretem, Star Wars, abból főleg az eredeti trilógiát, a 4-5-6, Donnie Darko, nem tudom, ennyi jut eszembe, hogy őszinte legyek. De biztos lesz még szó filmekről, úgyhogy erre később még kitérhetünk. Van testvéred? Igen, van egy nővérem, és ez a 21. kérdés, mi leszel, ha nagy leszel? Ez meg azért kérdés, mert már nagy vagyok, jelenleg alapképzéses diplomámat szereztem meg most télen, de még folytatom mesterszakon, igazából nyelvvel, nyelvtanítással, illetve írással szeretnék foglalkozni, akár újságírással, ugye, ilyesmivel, illetve tudományos cikkírással, tehát ami szakmába vág nálam, nyelvvel és irodalommal kapcsolatban. Most ebből kitaláltam mindenki, hogy bölcsész vagyok, most ezért majd kapok hideget és meleget is, de hozzászoktunk igazából. Én ezzel úgy vagyok vele, hogy legalább érdekel is ez a terület, amin mozgok, és ebben próbálok tökéletesedni és képezni magam. Erre is visszatérünk még egyébként. Ennyi lenne, ez egy 21 kérdésből álló tag volt, többre emlékeztem, de minden esetre ennyi. Nem gondolom, hogy ebből ismernétek meg igazán, majd esetleg a többi videó alkalmával, mondjuk nyilván személyesen ismerhetjük legjobban az embert. Most így jelen pillanatban szerintem ennyi nektek is elég, és nekem is. Jelentkezem minél hamarabb, köszönöm a figyelmet, és sziasztok!